Szép jó estét kívánok mindenkinek! Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket itt az Óbudai Kulturális Központban. Lőrinc Edina vagyok, az intézmény vezetője. Csak annyira szeretném az Önök idejét rabolni, hogy elmondjam, hogy idén 40 éves ez az épület, ezért nagyon sok programot szervezünk, talán egy picit többet, mint amennyit szoktunk. És ez a 40 éves születésnap alkalmat adott nekünk arra, hogy áttekintsük, hogy mi is történt itt 40 év alatt, és készült erről egy kiadványunk, de a jövő héttől látható lesz egy kiállítás is. És azt gondolom, hogy mindenféle, anélkül, hogy nagyon udvarias szeretnék lenni, mondhatom, hogy ilyen kiemelkedő, gazdag és hosszú tudományos, ismeretterjesztő előadássorozat nem volt 40 év alatt elhelyezve, mint a San Marco Szabad Egyetem, és hát nagyon-nagyon remélem, hogy a jövőben még ez legalább ennyi ideig folytatódik, mint amennyi ideje tart. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket a San Marco Szabad Egyetem mai előadásán. A közelmúltban dr. Pintér Endre professzor úrral egy összefoglalót készítettünk a Szabad Egyetem elmúlt éveiről. Szinte hihetetlennek tűnik, de ma az előadás sorozat 40. vendégét, előadóját hallgathatják majd meg. Ha feltenném a kérdést, hogy ki mit tudna elmondani a gyógyítás történetéről, valószínű legtöbben a sámánoknál kezdenék. Pedig gyógyítás azóta létezik, mióta élőlények vannak a Földön. A baktériumok gyógyító technikái bár látványosak, de kevéssé ismertek. Viszont mindenki tudja például, hogy kedvenc kutyája emésztési problémáira füvet eszik. Az emberek gyógyítási módszerei azonos gyökérrel bírnak, azonban hasonló fejlődésen mentek keresztül, mint a tudatunk. Az adott természeti, gazdasági környezet, az ott megszerzett ismeret, társadalmi kultúra más-más irányba terelt népcsoportokat, meghatározva a létezéshez, az élethez való szemléletünket. Gyakran feltették nekem a kérdést, mint orvosnak, hogy hiszek-e a kínai gyógyításban. Az előbb elmondott gondolatok magyarázzák azt, hogy a válaszom mindig igen, elfogadom. Töredékes ismereteim vannak róla, de biztosan jó módszer. Kicsit tréfának számva, remélem nem haragszik az előadón, kicsit tréfának számva, de komolyan gondolva olykor hozzáteszem, ha nem lenne jó a kínai gyógyítás, akkor ma nem élnének olyan sokan Kínában. Engedjék meg, hogy bemutassam mai előadónkat, akivel a hagyományos kínai orvoslás és a modern nyugati tudomány rendkívül izgalmas területén tehetünk egy nagy utazást. Oravec Márk tanár úr, hagyományos kínai orvos, akupunktőr. Heilongjiang, jól mondta, Heilongjiang, köszönöm. Kínai Orvostudományi Egyetemen szerzett hagyományos kínai orvosi diplomát akupunktúra, manuálterápia szakon. Mióta hazajött Magyarországra, a Semmelweis Egyetem egészségtudományi karának óraadó tanára a hagyományos kínai orvoslás képzésén, továbbá az egyetem doktori iskola doktorjelöltje. Főbb érdeklődési területei a kínai akupunktúra tűmanipulációs technikái, a kínai fitoterápiás receptan, a kínai orvoslás klasszikus szövegei, valamint a kínai orvoslás ismeretrendszerének és oktatási módszertanának magyarországi megvalósítása. A hagyományos kínai orvoslás Magyarországi Egyesületének főtitkár helyettese. Kérem, fogadják szeretettel Oravec Márk tanár urat. Jó estét kívánok! Már nem kell bemutatnom magamat, mert a doktor úr egy ilyen nagyon szép bemutatást olvasott föl. Meg kell mondjam, leírva nem hangzott ennyire impozánsnak ez a bemutatkozás, amikor leírtam, mint ahogy most hangzott, egy kicsi zavarban is vagyok. Tehát a hagyományos kínai orvoslásról szeretnék ma beszélni, arról, hogy mi a hagyományos kínai orvoslás, milyen módszerei vannak, hogyan viszonyul a modern tudományhoz,
és utána néhány egyszerű, otthon alkalmazható módszert is beszeretnék mutatni, melyet mindannyian alkalmazhatunk. Az első kérdés, ami fölmerül, hogy mi volna a hagyományos kínai orvoslás, hogyan határozhatjuk meg ezt a fogalmat. A hagyományos kínai orvoslás kifejezés egy angol kifejezésnek a magyarra fordítása, ott látható is, Traditional Chinese Medicine, ez szó szerint hagyományos kínai orvoslást jelent. Ez viszont egy kínai kifejezésből ered, amely úgy szól, hogy Zhong Yi. A Zhong az annyit jelent, hogy kínai, az Yi pedig annyit jelent, hogy orvos. Ugye a modern tudomány Kínában való megjelenése előtt csak egyfajta orvoslás volt, csak egyfajta orvosi tevékenység, akkor még nem így hívták, akkor simán csak orvosoknak, orvoslásnak hívták ezt az ismeretrendszert. A modern tudományoknak a 17. századi megjelenése, illetve 19. századi elterjedésekor jelent meg ez a képzet és gondolat Kínában, hogy vannak a kínai tudományok, meg a nyugati tudományok, és ilyen módon a kínai orvoslás, nyugati orvoslás kifejezések is létrejöttek. Hogyha tovább akarjuk boncolni ezt a kifejezést, hogy mit jelentenek ezek a szavak, hogy hagyományos kínai és orvoslás, akkor azt láthatjuk, hogy azért hagyományos, mert egy több ezer éves írott és szóbeli hagyományon alapul. Tehát nem arról van szó, hogy most előástunk néhány több ezer éves szöveget, és akkor megpróbáljuk kitalálni, hogy vajon mit jelenthetnek, és az alapján tevékenykedünk, hanem ez egy folyamatos, töretlen hagyománynak a része, amely történetesen nagyon hosszú időkkel ezelőtti korokra nyúlik vissza. Azért kínai, mert Kínából származó ismeretrendszerű, és végül azért orvoslás, mert egy gyógyító, megelőző tevékenység. A hagyományos kínai orvoslás ma is használt legrégebbi szövege az időszámításunk előtti 5. és 2. századok között jött létre. Ez a Huangdi Neijing, a Sárga császár belső könyve című könyv, később lesz még róla szó. 1400 évvel ezelőtt, a 7. században jött létre az első állami orvosképzés Kínában, amely egy 5 éves képzés volt ennek az ismeretrendszernek az oktatására. Rendkívül gazdag irodalmi hagyománya van, több mint 60 000 fennmaradt szöveget ismerünk, és ezek természetesen folyamatosan rendszerezve vannak. Tehát ilyen módon azt kell mondani, hogy élesen elkülönül a népi gyógyítástól. Találkoztam már olyannal például 10-15 évvel ezelőtti például minisztériumi, Magyarország egészségügyi minisztériumi rendeletek és hasonló iratokban, ahol kínai népi gyógyászatnak nevezik a kínai orvoslást, és ez egyáltalán nem fedi a valóságot, hiszen az a fajta hagyomány, amiről itt most beszélünk, ez teljesen más, mint amikor valaki tanulta a nagymamájától, ő tanulta az ő nagymamájától, és így egyes ismeretek tovább hagyományozódtak. Itt egy jóval komplexebb, nagy irodalmi hagyományon és nagyon nagy infrastruktúrával rendelkező hagyományról van szó. A kínai szóról csak annyit szeretnék mondani, hogy maga az ismeretrendszer Kínából származik, maga ez a tudás, ez a módszer, ha úgy tetszik, Kínából származik, de ez nem jelenti például azt, hogy minden Kínából származó orvos, hagyományos kínai orvos. Kínában kétfajta orvosi képzés létezik egymás mellett, úgymond kétfajta szakma adja Kínában az orvosi szakmát. Az egyik a hagyományos kínai orvos, a hagyományos kínai orvoslás, ennek megvan a jellegzetes 5 éves egyetemi képzése, és amellett ott van a modern orvoslás, amelynek szintén megvan a jellegzetes egyetemi képzése, amelyet már jól ismerhetünk a magyarországi hasonló képzések révén. De hogyha mondjuk van egy kínai orvos, aki történetesen kínai származású, de mondjuk modern orvostudománnyal foglalkozik, ő még lehet, hogy zokon is veszi, hogyha azt gondoljuk, hogy ő egy hagyományos kínai orvos. A másik dolog pedig, hogy nem minden kínai gyógynövény alkalmazását tekinthetjük hagyományos kínai orvoslásnak. Itt látható két példa, két kép, az egyik a ginzenggyökér, a másik pedig a Magyarországon is mindenhol megtalálható pittypang. Ezeken keresztül szeretném illusztrálni, hogy nem feltétlen attól lesz valami kínai orvoslás, hogy kínai. Például a pittypangot nagyon régóta használja a hagyományos kínai orvoslás, és ha mondjuk egy Magyarországon szedett pittypangot használunk a kínai orvoslás szerint, akkor az is kínai orvoslásnak minősül, noha nem egy kínai gyógynövényről van szó. Viszont a ginzenget, ugye egy leghíresebb kínai gyógynövény, hogyha nem a kínai orvoslás ismeretrendszere szerint használunk, akkor azt nem tekinthetjük kínai orvoslásnak. Úgyhogy a kínai szónál csak azt szeretném hangsúlyozni, hogy ez az egész ismeretrendszer eredetére utal, és nem feltétlenül egyes gyógynövények vagy egyes személyek származására vonatkozik. Igen.
Európában a hagyományos kínai orvoslás az úgynevezett komplementer medicina részét képezi. A Magyar Tudományos Akadémia a komplementer medicina kifejezést javasolja az alternatív medicina helyett, ugyanis az alternatív azt feltételezné, hogy választhatunk, hogy most vagy a modern orvosláshoz fordulunk, vagy pedig mondjuk a hagyományos kínai orvosláshoz, de ez helytelen, mert a helyes megközelítés az az, hogy a hagyományos kínai orvoslás komplementálja, azaz kiegészíti a modern orvostudományt, így remélhetőleg jobb eredményt elérve. A komplementer medicina, mint olyan, egy nagy gyűjtő kategória, rengeteg minden megtalálható benne. Igazából ez annyit jelent, hogy minden, ami nem a modern orvostudomány, az ide tartozik. Tehát rengeteg olyan dolog van itt, aminek nincsen sok köze a kínai orvosláshoz. Ami jól ismert ezek közül például a homeopátia, ugye ezt néhány száz éve találták föl Európában. Noha a kettőt szeretik összevegyíteni egyesek, de azt kell látni, hogy a kettőnek ismeretrendszere révén nincsen köze egymáshoz, csak annyi, hogy mind a kettő a komplementer medicinában található meg. Annyit még itt ki szeretnék emelni, hogy a Magyar Tudományos Akadémia 2004-ben kiadott, és utána többször is megerősített állásfoglalásában, megvizsgálta a komplementer medicina különböző ágazatait, különböző fajtáit, és közöttük a kínai orvoslást a tudományosan megalapozott módszerek közé sorolta. Nagyon röviden, és nem akarok túlzottan belemenni az elméleti dolgokba, a kínai orvoslás ismeretrendszerét, elméletrendszerét manapság Kínában, tehát a Kínában kinyitett tankönyvet az ember, akkor a következő két dologgal szokás leírni. Az egyik a materializmus, vagy úgymond anyagelvűség, a másik pedig az egységes szervezet szemlélete, amelyet populárisabb szóval holizmusnak, holisztikusságnak is szokás nevezni, egyfajta makroszkópikus megismerés, tehát az egész nagy kép vizsgálatára törekvő megismerés jellemzi. Nézzük ezeket egyesével. Ami a materializmust vagy anyagelvűséget illeti, már az ókorban élesen elkülönült az orvosi tevékenység a varázslástól, és az időszámításunk előtti második században találunk arra vonatkozó feljegyzést a kínai orvoslásnak ebben a nagyon fontos alapművében, a Sárga császár belső könyvében, amelyik azt mondja, hogy a betegségeket természeti jelenségek okozzák, és nem különböző természetfeletti erők. Ezt azért szeretem kihangsúlyozni, mert hogyha az ember mondjuk rákeres az interneten a kínai orvoslásra, azért sok olyan írással is találkozhat, amelyek alapján esetleg másfajta benyomást kaphat, mint amit én most mondok. A hagyományos kínai orvoslás a kóroki tényezőknek nagyon széles spektrumát ismerte már nagyon régen. A képen látható Chao Yunfang a 6. században írt egy kórokokról, etiológiáról szóló értekezést, amely pusztán azt szerint vette végig a különböző betegségeket és állapotokat, hogy mik okozzák a betegségeket, melyek az oki tényezők. És ugye akkoriban a perzsa-arab világgal nagyon jó kapcsolatok, kereskedelmi és egyéb kapcsolatok voltak, és az ő munkássága, ezek az ismeretek, amikről ő ír, átszivárogtak Avicennának a munkásságába, amelyik pedig később ugye az akkori, a középkori nyugati orvostudományt is meghatározta. Mondok még egy példát arra, hogy hogyan kell értelmeznünk, amit most mondtam, ezt a materializmus dolgot. Itt van például a két kifejezés, az úgynevezett chi és az úgynevezett meridiánok, melyek kapcsán nagyon gyakran olyan fajta dolgokat hallhatunk vagy olvashatunk, amelyek azt a képzetet kelthetik, hogy itt valami misztikus, ezoterikus dolgokról van szó, hogy ez egyáltalán nem igaz. Itt van például a chi kifejezés, amelynek írásjegyét itt láthatjuk a képernyőn. Ez az írásjegy, ugye a kínai írás eredetileg képekből fejlődött ki, ennek is megvan a képi természete. Ez a rész itt a rizst jelöli, főt is, ezek itt a rizsszemek fölülnézetből. És ez pedig a pára, ami jön fölőlük. Van egy régebbi változat, és ahol itt tűz volt eredetileg, de abban a változatban is megvan az, hogy a pára emelkedik fölfelé. Tehát a chi kifejezésnek a szó szerinti eredeti jelentése a pára, viszont az orvoslásban, a kínai orvoslásban ez sokkal inkább funkció vagy jelleg módon szerepel, és el is mondom, hogy hogy. Ugye mondtam, tettem rá említést, hogy a kínai orvoslás a makroszkópikus megismerésre törekszik, a nagy egész megfigyelésére. A régi kínai orvosok, és nem csak az orvosok, a tudósok úgy általában figyelték a természetet, és azt látták, hogy a napsugár jön föntről, napsugár hatására a vizek fölfelé párolognak,
majd felhő lesz belőlük, megint lejönnek eső formájában, és a naptól megint fölfelé mennek, és ez egy folyamatos átalakulás, egy folyamatos körforgás. És ugyanilyen átalakulásokat figyeltek meg az emberi szervezetben is, és ezért a párának ezzel a hasonlatával tárgyalták őket. Tehát mondhatni, ez egy metafora. Tehát például, amikor egy hagyományos kínai orvoslásról szóló szövegben azt olvassuk, hogy mondjuk szív, chi, akkor nem valamilyen elvont metafizikai dologra kell gondolni, hanem ugyanolyan funkciókra, mint amelyeket a modern orvoslás szerint is gondolunk, amikor azt mondja a kínai orvoslás, hogy a szív-chi gyenge, akkor az azt jelenti, hogy a szív nem pumpálja eléggé a vért, ettől sápadt lesz az arc, gyenge lesz a pulzus. Tehát ugyanazok alapján, a megnyilvánulások alapján levon valamilyen következtetést, amelyeket mi is ugyanúgy tudunk tapintani. Tehát a chi kifejezéséről előjáróban ennyit. Utána itt vannak ezek a meridiánok kifejezése. Erről a szóról azt kell tudni, hogy ez franciából ered. Ugye a térképen futó vonalak eredetileg ennek a meridián kifejezésnek a jelentése, és itt is van egy kis fogalomzavar, ugyanis a hagyományos kínai orvoslásban a régi kínai orvosok azt mondták, hogy a szervezetben a chi, amely, mint az előbb mondtuk, funkciót jelent, és a vér, tehát ami viszi a funkciót, az ezekben a meridiánokban kering, amelynek pontosabb leírása a csatorna. Tehát itt is ez egy hasonlat. Ugye az eredeti kifejezés itt a jingluo. A jing a csatornák. Ugye azt kell tudni Kínáról, hogy az öntözéses földművelésnek nagyon nagy szerepe volt, és csatornákkal juttatták el a vizet a birodalom különböző részeibe. Ezért praktikus volt, hogy hasonló csatornák révén gondolkozzanak az emberi szervezetről. Tehát ezek nem valami titokzatos energiapályák, hanem az emberi test megfigyelésén alapuló rendszer, hogyha úgy tetszik, és tulajdonképpen a vérkeringés meg az idegrendszer leírásának a megnyilvánulása. Tehát amikor ennek a meridiánrendszernek van egy bizonyos pontja, amelyet akupresszúrában nyomunk, vagy akupunktúrában tűszúrással szúrunk, akkor ott bizony alatta nagyobb érideg kötegek vannak, amelyeken keresztül leadunk egy ingert a szervezetre. Vagy itt van például a yin-yang kifejezés. Eredetileg a yin-yang az a hegy napos és a hegy árnyas oldalait jelentette. Tehát a yin a hegy árnyas oldala, a yang a hegynek a napos oldala. És később ezt különböző dolgokra kiterjesztették, tehát azt mondták, hogy akkor a fényes, a meleg, a világos dolgok azok a yang típusú jelenségek, a hideg, a hűvös, a nedves típusú jelenségek, azok pedig a yang típusú jelenségek, és ezt az emberi szervezetre is kiterjesztették. Tehát egy olyan betegség, ami például magas lázzal, kipirult arccal, hangos légzéssel jár, azt egy yang jellegű állapotnak nevezi a kínai orvoslás, míg egy olyan betegség, amelyik legyengült szervezettel, halk beszédhanggal, gyenge pulzussal, erőtlen légzéssel jár, az pedig egy yin típusú betegségnek. A másik nagyon fontos alapvetése a kínai orvoslásnak az egységes szervezet szemlélete, tehát hogy nem törekszik arra a kínai orvoslás, hogy a szervezet egyes részeit külön válassza. Mint mondtam, a kínai orvoslásban és a régi kínai tudományokban, a régi kínai kultúrában az volt a törekvés, hogy nagy egész rendszereket figyeljenek meg, pont úgy, mint ahogy megfigyelték azt, hogy lejön a víz eső formájában, fölmegy pára formájában, és ez így megy körbe-körbe. Ugyanígy az emberi szervezetben is arra törekedtek, hogy a nagy egész képet megfigyeljék, és nem arra, hogy szétszedjék apró részekre, megtalálják azt a kicsi részt, ami mondjuk felelős a problémára, és azzal csináljanak valamit. Ennek van néhány nagyon jellegzetes megnyilvánulása. Az egyik a testi és a tudati funkciók kapcsolata. Tehát ugye nagyon gyakran van ez például a modern orvostudományban, hogy valamilyen tünetre csak annyit szokás mondani, hogy ez csak szomatizálás, ez csak egy valamilyen pszichés folyamatnak a megnyilvánulása, és akkor nagyon gyakran ezzel el van intézve, viszont a kínai orvoslásban erre nagyon részletes modellek vannak, hogy a különböző tudati funkciók hogyan okoznak tüneteket, úgyhogy ez egy jellegzetessége a kínai orvoslásnak. Nem azt mondom, hogy ez ugyanúgy nincs meg a nyugati tudományban, csak ez a kínai orvoslásban hangsúlyosabb, nagyobb hangsúlyt kap. A másik pedig, hogy ugye a régi hagyományos kínai orvosok szervezetet nem egy légüres térben, nem laboratóriumi körülmények között vizsgálták, hanem az élő környezetének a függvényében, az élő környezetének a tükrében. Tehát soha nem lehet elválasztani ugye az emberi szervezet különböző folyamatait attól, hogy milyen az időjárás, milyen az éghajlat, milyen évszak van, milyen társadalmi körülmények vannak, és így tovább. Tehát, hogy az embert nem lehet kiragadni a környezetéből, nem lehet egy egységként, egy számként vizsgálni, hanem mindig az egész képet kell nézni.
ez az egységes szervezet szemlélete. És ebből fakad a kínai orvoslás nagyon fontos módszertana, az úgynevezett szindróma differenciálás, tehát hogy a szervezet állapotát bekategorizálja különböző állapotokra, és itt 2 példát szeretnék hozni. Az első példa az egy felső légúti fertőzés, ha úgy tetszik, egy megfázásra vonatkozik. A hagyományos kínai orvoslás ilyenkor például arra törekszik, hogy a hideg és a meleg jellegeket megkülönböztesse. Ha például van egy páciens, akinek kipirult az arca, szaporább a lélegzete, vörösebb a nyelve, ugye ezt a képet azért raktam ide, vörösebb a nyelve, gyorsabb a pulzusa, melege van, izzad, akkor ezt egy hőségtípusú állapotnak fogja nevezni. Míg egy másik páciens lehet, hogy ugyanúgy köhögéssel jelentkezik, lehet, hogy ugyanúgy megfázás, náta tüneteivel jelentkezik, de neki sápadt lesz a nyelve, feszes lesz a pulzusa, nem izzad, erőteljesebb végtagi fájdalmakról panaszkodik, és az ő esetében a kínai orvoslás azt mondja, hogy ez egy hideg típusú betegség, és mind a 2 beteg fog kapni olyan gyógynövényeket, amelyekről tudjuk, hogy az a köhögés csillapító hatásúak, amelyek antivirálisak, de mindamellett olyan gyógynövényeket is fognak kapni, amelyek erre a jellegre szólnak, tehát amelyek vagy melegítő, vagy hűsítő hatásúak. Egy másik példa, egy másik szempont, amit a hagyományos kínai orvoslásban megkülönböztetünk, azok a többlet és a hiány jellegek. Itt megint van egy kép a ginzengről, és azért tettem ide, mert szinte közismert tény, hogy a ginzeng az egy roborállószer, hogyha valaki fáradt, hosszú távon fáradtnak érzi magát, akkor erősebb lesz tőle, stb. De itt is nagyon oda kell figyelni a többlet és a hiány megkülönböztetésére. Mert valóban lehet, hogy valaki egy hosszas betegség után lábadozik, sápadt, gyenge, egész nap az ágyban fekszik, lehet, hogy egy kicsit föl kell, akkor már 100-200 méter után izzadni fog, légszomja lesz, akkor azt valóban egy hiánytípusú állapotnak tartja a kínai orvoslás, és olyankor indikált a ginzengnek az alkalmazása. Viszont az is elképzelhető, hogy valaki mondjuk egy rossz életszituációból kifolyólag depressziós, szorong, és mindig fáradtnak érzi magát, de hogyha a kínai orvoslás módszerével megvizsgáljuk, akkor azt látjuk, hogy a pulzusa erős. Tehát, hogy valójában nem legyengültség áll ugye ennek az érzetnek a hátterében, hogy ő fáradtnak érzi magát, hanem egy másfajta funkciózavar, és olyankor a ginzeng például egyenesen ellenjavalt. Ezt most azért emelem ki, mert ugye a ginzeng az mégiscsak nagyon népszerű, bár el kell mondjam, hogy nagyon sok ginzenges termékben vagy nagyon kevés ginzeng van, vagy egyáltalán nincs is benne ginzeng, hanem nagyon gyakran van benne például tajgagyökér helyette, az akantopanak Szentikózus, vagy a rendes ginzeng helyett amerikai ginzeng, és jobb is, hogy ezek vannak benne, mert ezek hasonló hatású, de gyengébb szerek, és akkor kevésbé fordulhat vele elő az, hogy olyan szedi be, akinek nem kéne. Egyszer, amikor Kórában voltam, kaptam ajándékba ilyen kis ginzeng kekszeket. Egy ekkora kis kekszben 8 g ginzeng volt. Gondoltam, kipróbálom, mi bajom lehet. Bevettem, egész éjszaka nem tudtam aludni, dobogott a szívem, fájt a fejem, minden bajom volt. Szóval ebből a szempontból nézve jobb is, hogy a kereskedelmen kapható termékek nem mindegyikében van igazi ginzeng. Tehát ez nagyon röviden a kínai orvoslásnak az elmélete, a kínai orvoslásnak az elméleti módszertana. Tehát a kínai orvoslás a természeti szabályszerűségek vizsgálatán alapul, megnyilvánulások és tünetek alapján rendszerezi a betegek állapotát, és több ezer éves klinikai tapasztalat van minden mögött, tehát most nem arról van szó, hogy 50 évvel ezelőtt valaki kitalált egy rendszert, és akkor azt használjuk, hanem ez egy több ezer éven keresztül folyamatosan finomodó ismeretrendszer. Tehát nem is úgy kell elképzelni, hogy akkor most dogmatikusan ragaszkodunk a 2000 évvel ezelőtti dolgokhoz, hanem a 2000 év alatt ez egy folyamatosan finomodó rendszer alakult ki, amelyből bizonyos dolgok elmaradtak, bizonyos dolgok pedig hozzáépültek. Tehát nagyon fontos a folyamatos fejlődés benne. Ami az írott hagyományát illeti, azt hiszem erről már meséltem, az alapvető szövegek, mint a Sárga császár belső könyve, az időszámításunk előtti 5.-2. század között jött létre, majd az időszámításunk szerinti 4. századig kialakult az alapvető korpusz, amelyet manapság is tanítanak és oktatnak az egyetemeken, és bizonyos passzusait szóról szóra meg kell tanulni. A 7. században jött létre az állami orvosképzés a császári udvarban, a 11. században pedig már az orvosi szövegeket rendszerező császári hivatalok is létrejöttek, és nyomtatott formában elkezdtek terjedni a könyvek, nem elírás. A 10. század végén feltalálták a nyomtatást Kínában. Ugye ez úgy nézett ki, hogy az egyes írásjegyeket kifaragták, és akkor azokat cserélgették
tehát Gutenberg előtt egy néhány száz évvel Kínában már nyomtattak, és a nyomtatásnak az ilyenfajta feltalálása, illetve a könyvek standard formájának elterjedése nagyban hozzájárult ahhoz, hogy az ismeretek egységesebbek legyenek, mert ugye gondoljunk csak bele, láthatjuk ezeket a krikszkrakszokat, hogyha egy vonal nem stimmel, akkor már valami mást jelent. Most el lehet képzelni a nyomtatás előtt, ahogy másolták, mennyi hiba alakulhatott ki bennük, úgyhogy ez akkoriban egy nagyon nagy vívmány volt, és nagyon sokat segített abban, hogy standard formájában elterjedjenek az ismeretek. Ahogy már mondottam, a népi gyógymódoktól azt különbözteti meg, hogy nem csak tünetek tapasztalati kezelése van, ami egyébként szintén egy nagyon érdekes ismeret. Tehát ez nagyon érdekes ismeret, hogyha mondjuk valahol egy magyar faluban van valaki, aki tudja, hogy mondjuk a vére hulló fecskefű mire jó, tehát hogy X gyógynövény összekapcsolódása egy X tünettel, ez egy nagyon jó és hasznos dolog, de a kínai orvoslás ennél valamivel többet vagy bonyolultabbat tud, mert a tünetek mögötti minták elemzése révén történnek a kezelések. Na és akkor, hogy konkrétabbak legyünk, mit csinál a hagyományos kínai orvos, mit csinál a hagyományos kínai orvoslás, milyen módszerek tartoznak ide. Először is, mielőtt bármilyen módszert alkalmazunk, először is történik egy vizsgálat, mint bármilyen orvosi egészségügyi tevékenységnél. Most csak a hagyományos kínai orvoslás hagyományos eredeti módszereiről beszélek, mert amikor majd később a modern orvostudománnyal való kapcsolatot tárgyaljuk, akkor azt fogjuk látni, hogy bizony a modern orvostudomány módszerei is beszűrődnek már a modern gyakorlatba. Tehát ugye manapságban nem csak tisztán ezek a fizikális vizsgálatok vannak, de alapvetően a hagyományos kínai orvoslás vizsgálati módszerei fizikális vizsgálatok, azaz olyan vizsgálatok, amelyek elvégezhetőek helyben, megtekintéssel, hallgatózással, megszaglással, kikérdezéssel, tapintással. Ezek közül a legismertebb és híresebb, kiemeltebb jelentőségű a nyelv megtekintése, illetve a pulzus vizsgálata. Itt egy régi 18. századi szövegből láthatóak a nyelv megtekintését illusztráló ábrák. Ugye itt olyan dolgokra kell gondolni, hogy például a sápadtabb a nyelv, akkor az alulműködésre mutat, hogyha vörös színű a nyelv, akkor az túlműködés a gyulladásra, hogyha lilás színű a nyelv, akkor az a vérkeringés alulműködésére, ha vastag a nyelvlepedék, akkor az az emésztésre, és így tovább, és így tovább. Tehát alapvetően nagyon egyszerű dolgokról van szó, csak ugye több ezer év alatt egy eléggé bonyolult rendszert építettek föl belőle. A másik pedig a pulzus. Pulzus vizsgálatnál nem csak azt nézzük, hogy hányszor dobban egy perc alatt, hanem a pulzus formáját, vastagságát, erősségét, a hullámformát, tehát hogy mennyire jön hullámzóan, vagy mennyire van kifeszítve, vagy mennyire akadozik, rengeteg mindent. És egy félreértést szeretnék itt is azért eloszlatni. Ugye ilyet is lehet olvasni, vagy vannak ilyen tévhitek, hogy a hagyományos kínai orvos megnézi a pulzust, és akkor már rögtön tudja, hogy ott van a szervezetben egy bizonyos helyen egy daganat, ekkora meg ekkora, na ilyen nincsen. A pulzusvizsgálatból jellegeket lehet megállapítani. Tehát, hogy a szervezetben például egy túlműködés van, vagy a szervezet alulműködik, és ez segíteni fog, ugye, hogy belőjük, hogy a kínai orvoslás ismeretrendszere szerint milyen állapot jellemző a betegre. Ami a kezelési módszereket illeti, a három legfontosabb, legjelentősebb, az akupunktúra és moxibuszió, a manuálterápia, illetve a gyógynövények. Azért hármat mondok, és itt 4 van fölírva, mert az akupunktúra és moxibuszió az tulajdonképpen egy kategóriának, vagy egy fogalomkörnek a két része. Az akupunktúra úgy van kínaiul, hogy zhenjiu, ebből a zhen azt jelenti, hogy tűszúrás, a jiu pedig azt jelenti, hogy melegítés. Tehát kétfajta ingerlési módszer jelent ez. Ugye az akupunktúra ez, amikor tűket szúrunk az emberi szervezet meghatározott pontjaiba. A melegítés, amikor ugyanezeket a pontokat, vagyis a moxibuszió, amikor ugyanezeket a pontokat egy külső hőforrással ingereljük, például hagyományosan egy ilyen füstölő pálcával, amelyik egy moxaféléből, egy ürömféléből, a moxaürömből, az Artemisia argyból készül. A manuálterápiába tartozik az akupresszúra, meg a különböző mifogások, erről is lesz szó mindjárt később, és a gyógynövények pedig Kínában ezek képezik a kínai orvoslás legnagyobb részét, tehát mondjuk Magyarországon az akupunktúra az ismertebb, de a gyógynövényeknek az alkalmazása a hagyományos kínai orvoslás klinikumában Kínában sokkal meghatározóbb. Ami az akupunktúrát, a moxibusziót és az akupresszúrát illeti, ezeket mind összeköti egy dolog,
egy fogalomkör vagy egy jelenség, ezek pedig az úgynevezett akupontok. És itt is szükség van arra, hogy egy kis félreértést eloszlassunk, ugyanis az eredeti kifejezés itt sue, ami üreget jelent, nem pontot. Tehát nem egy kétdimenziós, absztrakt, véletlenszerűen kiválasztott hely a bőrön, hanem egy háromdimenziós, jól meghatározott topográfiai egység. És a pontok nevei is ennek megfelelően olyanok, hogy valamilyen völgy, valamilyen hasadék, valamilyen domb, valamilyen folyó, tehát mind arra utalnak, hogy milyen helyen vannak az emberi szervezetben. Nagyon gyakran ezek jól kitapinthatóak, tehát például a két nagy izomköteg között találhatóak, és bizony ott a mélyben nagyobb érideg kötegek vannak, melyeknek az ingerlése mérhető változásokat okoz az emberi szervezetben. Tehát mind az akupunktúra, mind a moxibuszió, mind az akupresszúra esetén ezeket az akupontokat ingereljük, és ugye lehet még ilyen meséket olvasni az interneten, hogy valakit eltalált egy nyilvessző, és így találták fel az akupunktúrát. Ez sem állja meg a helyét. A legrégebbi írott szövegek az akupunktúráról nem a tűzszúrásról szóltak, hanem a melegítésről. Tehát feltételezhető, hogy ezeket a pontokat előbb ingerelték hővel, vagy nyomással, mint sem tűvel. És ezek nagyon hétköznapi dolgok, tehát például lehet, hogy mindenki hallott már a teniszkönyökről. Ugye itt tapadnak azok az izmok, amelyeket használunk, amikor fogunk dolgokat, fogjuk a teniszütőt, nem kell, hogy tenisz legyen egyébként, akár egy bevásárló táska is lehet, és akkor itt fáj. Nagyon gyakran itt fáj ezen az egy ponton. Ez a kínai orvoslás egyik klasszikus akupontja. Vagy egy másik, ha valaki mondjuk ülőidegzsábával jön hozzám isiásszal, akkor van egy pont itt a csípőtájékon, szinte minden esetben érzékeny lesz, pont ott megy az ülőideg, ez is egy klasszikus pontja az akupunktúrának. Tehát nem nehéz kitalálni, egy kis képzelőerővel szerintem, hogy először hogyan jöttek ezek a pontok, hát úgy, hogy mindig ott fájt. Aztán az ember nyomkodta, vagy esetleg oda tett valami meleget. Ami pedig a tűszúrást illeti, az úgy alakult ki, hogy a legelső tűk azok különböző sebészeti eszközök voltak, tehát a gennyes fekélyek feltárásához használt lancsetták lehettek a legelső tűk. Ezek csontszilánkból, bambuszból készültek, később fémből, és aztán, ahogy fejlődött a technika, úgy alakultak ki ezek a nagyon-nagyon vékony tűk, manapság használtuk már ennyire vékonyak, tehát hogy egy injekciós tűbe, egy vastagabb injekciós tűbe vagy 100-at bele lehet gyömöszölni közülük, tehát ezek hajszálvékony tűk. És itt néhány olyan kérdésre kitérek, ami mindenkit szokott érdekelni, hogy hogyan zajlik egy akupunktúrás kezelés, hogy néz ki egy akupunktúrás kezelés, tehát hajszálvékony tűk beszúrása történik, egy kezelés során 6-tól 15 tű használatos, néha lehet több is, esetleg 20, maximum 25, egy kezelés 30 percig tart, általában heti 2-3 kezeléses ismétlés szükséges, ugyanis különböző vizsgálatok azt találták, hogy az akupunktúrás kezelések után kialakuló élettani hatások 2-3 nap után érik el a csúcsukat, és utána lefelé mennek, tehát ezért a legtöbb esetben, krónikus betegségek esetén főképp kúraszerűen használjuk az akupunktúrát. Arra kitérve pedig, hogy milyen érzés az akupunktúra, megfelelően gyakorlott kezekben a tűbeszúrása vagy olyan, mint egy szúnyogcsípés, vagy még annyi sem, tehát egyáltalán nem érezhető, ugyanis, hogyha valakinek megfelelő a kézügyessége, megfelelően erősek az ujjai, akkor olyan gyorsan átmegy a bőrön, olyan gyorsan átmegy az érzőidegeken, hogy az ember észre sem veszi, és utána pedig megfelelő stimuláció hatására kialakul egy tompa bizsergés, vagy egy feszítés, egy szétterjedő érzet, ami azt mutatja, hogy ott a mélyben lévő érideg kötegek körül fokozódik a szöveteknek a nyomása, és így jön létre maga az inger. A manuálterápia magába foglalja az akupresszúrát, de sokkal több annál. Tehát a kínai manuálterápiának egy része az akupresszúra, a már említett pontoknak a ujjal történő nyomása. Később fogunk tanulni egy pár ilyen pontot, amit otthon tudunk nyomni, illetve azt is el fogom mondani, hogy hogyan nyomjuk, mert az sem mindegy. De ez még hozzátartoznak a különböző lágyszöveti manipulációk, amelyek tulajdonképpen masszázs technikák volnának, tehát különböző izomcsoportoknak a különböző módszerekkel való masszírozása. Azért ezek nagyban eltérnek az európai masszástól, tehát a szokásos nyomás-simítás mellett jóval több módszer, jóval több technika tartozik ide, és végül a mozgató műfogások is ide tartoznak, ilyen például a vállizület passzív mozgatása, a nyújtó, trakciós eljárások, úgyhogy ezek így együtt adják ki a kínai manuálterápiát. Ennek kínai neve egyébként Tui Na, ami annyit tesz, hogy nyomni és fogni, tehát nyomás és megragadás.
ez a kínai neve. Utána pedig elérkezünk a gyógynövényekhez, ami, mint mondottam, a Magyarországon az akupunktúra a legismertebb összetevője a kínai orvoslásnak. Kínában azért a gyógynövények használata jóval nagyobb, tehát mondjuk egy sokemeletes kórházban van 3-4 akupunktúrás kezelő, az összes többi pedig gyógynövényekről szól. El kell különítenünk azokat az egészségmegőrző termékeket, amelyekkel találkozhatunk mondjuk a közértek polcain, amelyek szintén kínai gyógynövényekből készülnek, és el kell különítenünk ettől azt a fajta orvosi tevékenységet, amely egyénre szabott, több összetevőjű receptek felírásáról szól. Tehát, hogyha valakinek valami baja van Kínában, és elmegy egy hagyományos kínai orvoshoz, elmondja, hogy mi baja van, az megvizsgálja, lehet, hogy elküldi valamilyen vizsgálatokra, és mondjuk valamilyen gyógynövényt fog neki adni, akkor ez nem úgy néz ki, hogy jó, akkor tessék elmenni a közérbe, és ott tessék megvenni a ginkgókapszulát, és ennyi, hanem fölír neki egy olyan 5, 10 vagy 15 összetevőből álló, egyénre szabott keveréket, amit ő ki tud váltani a gyógyszertárban. És a recept összetétel az akár hetente, naponta változhat. Nyilván, hogyha valamilyen akuttabb eset, akkor holnap, másnapra visszahívja, vagy 3 nap múlva hívja vissza. Ha valamilyen krónikus, hosszabb kezelést igénylő eset, akkor lehet, hogy 1 hét vagy 2 hét múlva hívja vissza. Azért érdekesek ezek az egyénre szabott receptek, mert a különböző gyógynövényeknek a párosításai kiegyenlített hatást tesznek lehetővé. A toxicitás minimalizálását teszik lehetővé. Tehát a mellékhatások csökkentését teszik lehetővé. Itt szeretnék még egy tévhitre kitérni. Ugye lehet azt hallani, hogy a gyógynövények azért jók, vagy azért nincs mellékhatásuk, mert természetesek. Azért ez egy félreértés, hiszen ha belegondolunk, a gyilkos galóca is természetes, és mégis erősen mérgező. Sőt, nagyon régen Kínában a méregszó meg a gyógyszerszó nem különült el egymástól. Tehát régen a gyógyszereket úgy hívták, hogy dúja, méreggyógyszerek vagy mérgező gyógyszerek. És a különböző toxicitásokat 2 módszerrel csökkenti a kínai orvoslás. Az egyik a gyógynövények előkészítése, a gyógynövények preparációja. Tehát itt nem úgy kell elképzelni, hogy akkor az orvos megmondja a betegnek, hogy mit szedjen, elmegy, leszedi és megeszi, hanem van egy külön szakma, a hagyományos kínai gyógyszerészet, amelyik a gyógynövényeknek a begyűjtésével, termesztésével, feldolgozásával, előkészítésével foglalkozik. Mondok egy példát. Itt van például a sisakvirág, az Aconitum carmichaeli, amelyik egy nagyon erősen mérgező gyógyszer, viszont ugyanakkor jó gyulladáscsökkentő, fájdalomcsillapító hatású. A hagyományos módszer ennek a gyógyszernek a felhasználására az, hogy előzetesen még a gyógyszertárban főzik 2 órán keresztül, egészen addig, amíg a főzetnek a csípős íze el nem múlik. És modern kutatások rájöttek, hogy a benne lévő mérgező hatóanyagok hidrolizálnak főzés hatására, tehát átalakulnak olyan vegyületekkel, amelyek megőrzik a gyulladáscsökkentő hatást, megőrzik a fájdalomcsillapító hatást, viszont a toxicitásuk több mint 2000-ére lecsökken. Tehát nagyon egyszerű módszerekről van itt szó, illetve pont ugyanezzel a gyógynövénnyel jól lehet illusztrálni még a párosítások elvét is. Egyszer azt csinálták, hogy vettek 20 nyuszit, 10 nyuszinak sima sisakvirágfőzetet adtak, 10 nyuszinak pedig sisakvirág és gyömbérfőzetet. Tehát gyömbérrel keverve, mert az a hagyományos megfigyelés, hogy a gyömbértől csökken a toxicitása a sisakvirágnak. Az egyik csoportból 8 nyuszi meghalt, a másik csoportból 1 sem. Egy újabb példa, itt van például a csikófarkfű, az ephedra, amelyet például az Egyesült Államokban betiltottak, mert nagyon sokan fogyásra használták, de ugye ebben van az ephedrin, amelyik egy köhögéscsillapító, fulladáscsökkentő szer, de hogyha önmagában használjuk ezt a növényt, akkor erős szívdobogást, izzadást okoz. De hogyha édesgyökéről együtt használjuk, akkor ezek a mellékhatások csökkennek. Tehát néhány nagyon egyszerű példa arra, hogy a párosításokkal hogyan tud a kínai orvoslás kiegyenlített hatást elérni, és ennek óriási irodalma van, nem csak annak, hogy 2 gyógyszert így összerakunk, hanem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gyógynövényt, és akkor ezek hogyan hatnak egymásra. Tehát ez a kínai orvoslásnak a klinikai gyógynövény használatára vonatkozik. Természetesen egészségmegőrző termékekben is gyakran találkozhatunk kínai gyógynövényekkel, a magyar boltok polcain, a páfrányfenyőnek, a ginkgónak a kivonatával, a kurkumával és hasonlóakkal. Ezek is nagyon jó és fontos dolgok, de azt kell látni, hogy ez azért nagyon más ahhoz képest, amikor az ember elmegy egy hagyományos kínai orvoshoz, és ez fölír neki egy ilyen receptet.
Nagyon fontos még a kínai orvoslásban a betegségek megelőzése, az egészségmegőrzés. Ez már nem konkrétan klinikai feladat, nem kimondottan a orvosok által végzett feladat, de nagyon fontos része a kínai orvoslásnak, és erről fogok is még részletesen beszélni nem sokára. De előtte egy kicsit a kínai orvoslás és a modern medicina kapcsolatát szeretném bemutatni, amely nagyon jól látszik ebből a 3 képből. Ez 3 olyan kórház Kínában, egyetemi oktatókórház, ahol volt szerencsém tanulmányaim alatt megfordulni, illetve tanulni. A bal felső sarokban van a Heilongjiangi Kínai Orvostudományi Egyetem 1-es számú gyakorlókórháza Harbinban. A jobb felső kép az a Jiangsu tartományi hagyományos kínai orvosi egyetem kórháza, és itt legalul pedig a Pekingi Hagyományos Kínai Orvostudományi Egyetem gyakorlókórháza látható, melynek az a neve, hogy a Kínai-Japán Barátság kórháza. Tehát, hogyha a kínai orvoslásra gondolunk Kínában, akkor ne ilyen kis sikátorokban eldugott, kiskoszosokban vizsgáló szakikra gondoljunk, hanem ilyen szép nagy toronyépületekre. Tehát a kínai orvoslás és a modern tudomány közötti főbb kapcsolódási pontok úgy ragadhatóak meg, hogy egyfelől itt van az ellátás és a gyógyítás, tehát a 2 dolognak az ötvözése a gyógyításban, illetve a 2 fajta ismeretrendszer találkozása a kutatás területén. És ezeket szeretném röviden bemutatni. A mai Kínában az egészségügyi ellátásoknak a 15-20%-a kínai orvoslás. Ezt nagyon sokan ezen meglepődnek, mert azt hiszik, hogy sokkal több, de hát Kína is ugye egy modern ország, ott is imádják az emberek a McDonald's-t, és így tovább, és így tovább. Tehát ott is baromira szeretik az új és modern dolgokat. Naponta nem tudom, 3000 vagy nem tudom mennyi autó fut ki Peking utcáira, úgyhogy ne úgy képzeljük el Kínát, mint a felhők között lebegő bölcs szerzetesek országát. És mint mondottam, Kínában van hagyományos kínai orvoslás és van modern orvoslás, 2 fajta szakma jogilag egyenrangúan létezik egyébként Kínában, és ennek megfelelően vannak hagyományos kínai orvoslásnak szentelt kórházak, de ezekben sem csak hagyományos kínai orvoslásra találkozunk, hanem itt is az ellátás a 2 rendszer kombinációján alapul. Mondok itt is néhány példát. Mondjuk, hogyha valaki krónikus fejfájással elmegy egy akupunktúrás rendelésre, akkor még mielőtt elkezdi megkapni az akupunktúrás kezeléseket, lehet, hogy elküldik CT-re, hogy megnézzék, ugye nincs esetleg valami daganat, hogy ezt kizárják. Akkor ez egy jó példa arra, hogy egy modern vizsgálat előzi meg a hagyományos kezelést. Az is lehet például, hogy egy másik példát említve, egy nefrológia, ugye vesebetegségekkel foglalkozó osztályon, mondjuk, hogyha valakinek akut vesegyulladása van, akkor ugyanúgy szteroidot fog kapni, mint itt Magyarországon, hasonló gyógyszerzést fog kapni, viszont mellette gyógynövénykeverékeket fog kapni ezeknek a gyógyszereknek a mellékhatásának a csökkentésére. És utána mondjuk, amikor már elmúlt az akut szakasz, lehet, hogy egy krónikus veselégtelenség alakul ki. Ugye az a cél, hogy elkerüljük a művesekezelést, a dialízist. Hosszú időn keresztül gyógynövényfőzetet fog szedni, tehát ez már a járóbetegellátásban fog történni, 2 hetente visszamegy, akkor megvizsgálják, és a gyógynövényes kezelésnek a hatásosságát vér- és vizeletvizsgálaton keresztül mérik föl. Tehát ez is egy jó példa arra, hogy a kezeléseknek az eredményességét is lehet modern módszerekkel vizsgálni. Úgyhogy az ellátásban így néz ki a 2 rendszer kombinációja. Nagyon röviden. Európában is ötvözik a 2, de kevésbé szervesen. Tehát Európában az a jellemző, hogy 2 egymás mellett létező, egymástól független rendszer van, és van együttműködés, de az eléggé esetleges. Tehát ahol mondjuk én dolgozom, ott nagyon jó kapcsolatom van az intézményben dolgozó orvosokkal, és ott gyakran megbeszéljük egymással az egyes eseteket, és akkor tudunk egymáshoz pácienseket küldeni, de sajnos ez egyáltalán nem a legmeghatározóbb Magyarországon. Viszont vannak olyan országok Európában, ahol a kínai orvoslás a társadalmi biztosítás és a főáramú medicina keretein belül elérhető, tehát például Angliában, Németországban TB finanszírozottan igénybe lehet venni mondjuk akupunktúrás kezeléseket, hogyha valakit a házi orvosa arra utal be. A másik fontos együttműködési terület a kutatás. Az egyik fajta együttműködés a különböző gyógynövényekben fellelhető hatóanyagoknak a kutatása és azoknak a modern tudományba való átemelése. És erre az egyik sikertörténet az Artemisin, amit az Artemisia annuából, az egynyári ürömből állítottak elő a 70-es években. Ez idén 2015-ben Nobel-díjat ért a felfedezőjének.
egy Tu Youyou nevű professzorasszony azt csinálta még a 70-es években, hogy malária elleni hatóanyagokat kerestek, és ő elkezdett kutatni a kínai orvoslás irodalmában. És egy 3. századi szövegben azt találta, hogy van ez az egynyári üröm, és hogyha ezt beáztatjuk vízbe, és utána megisszuk a folyadékot, amit így kapunk, akkor ez gyógyítja a váltólázat. És ennek nyomán laboratóriumi módszerekkel izolálták belőle az artemizint, illetve az artemizilint, ami már Afrikában és Dél-Kelet-Ázsiában több millió embernek az életét mentette meg, mint egy hatékony malária gyógyszer, mert az addigi malária gyógyszerek ellen ugye ellenállást fejlesztettek ki a kórokozók. Bizonyára hallott már mindenki erről, hogy a kórokozók azok ilyen ügyesek, hogy ellenállóvá válnak a gyógyszerekre egy idő után. Tehát ez egy szerintem nagyon jól példázza, hogy a kínai orvoslásban milyen értékek rejlenek, és azt, hogy hogyan tudjuk ezeket kiaknázni. Az is még az érdekessége szerintem ennek a történetnek, hogy ebben a régi szövegben még az is benne volt, hogy hogyan kell kivonni belőle a hatóanyagot, nem főzni kell, hanem csak beáztatni, mert mint utólag kiderült, 35 fok fölött megsemmisül ez a hatóanyag. Szóval nagyon érdekes tapasztalatokat lehet megtalálni a kínai orvoslás irodalmában. Másik ilyen példa, amit Magyarországon jól ismerünk, a Bilobil, ugye értágító gyógyszer, a puerarin, ami a Pueraria lobátának a hatóanyaga, és így tovább. És ezek már mind a modern tudomány módszertanával alkalmazható termékek, tehát ezeknek már van egy modern tudomány által leírt hatásmechanizmusok, működési protokolljuk, és akkor ez már nem kínai orvoslás lesz, hanem modern orvostudomány. De ez szerintem nagyon példamutató ez a fajta eredmény. Akkor a másik fajta együttműködés a kutatásban a kínai orvoslás és a modern medicina között, azok a különböző hatástani vizsgálatok. Ugye, ahol azt mondják, hogy veszünk mondjuk 20 pácienst az A csoportban, 20 pácienst a B csoportban, az egyiknek kezelést adunk, másiknak nem, vagy esetleg hamis kezelést adunk, és így tovább, és akkor összehasonlítjuk statisztikailag, hogy melyik csoportban volt hatékonyabb. Rengeteg ilyen vizsgálat készült, a nagy részük szerintem használhatatlan, mindjárt elmondom, hogy miért, de arra utalnak a jelek, hogy a következő esetekben az akupunktúra valószínűleg hatékony, a derékfájás, a migrénes fájdalmak, hányinger csillapításában, például terhességben vagy kemoterápia után fellépő hányingerben, illetve időskori degeneratív vizuálati elváltozásokban. Ennél jóval több esetben használatos egyébként az akupunktúra, csak az a probléma ezekkel a hatástani vizsgálatokkal, hogy nagyon sok olyan kísérlet van, ahol a módszertan kétségbe vonható. Például nem mindig történnek autentikus kezelések. Tehát nagyon sok olyan kísérletet olvastam, ahol a kezeléseket mondjuk egy 100 órás gyorstalparon átesett nővérek végezték. És így feltételezhető, hogy nem bírtak ugyanazzal az ismeretanyaggal, mint egy rendesen képzett, 5 éves képzésen átesett hagyományos kínai orvos, és így tovább. Úgyhogy nagyon nehéz definitív konklúziót levonni ezekből a kísérletekből, ebből kifolyóan. De ugyanakkor az látszik, hogy a kínai orvoslás és a modern orvostudomány nagyon jól párosíthatóak, nagyon jó eredmények születhetnek abból, hogyha a kettőt ötvözzük. Ez látszik is az idei Nobel-díjból. Például ugyanakkor a kutatások nem egyértelműek, és nagyon sok a pontatlan információ, a hiányos ismeret, és ezért a jövőben egy multidisziplináris megközelítésre van szükség, ahol egyrészt vannak olyan szakemberek, akik az autentikus kínai orvoslást jól ismerik, vannak olyan szakemberek, akik a biomedicinát jól ismerik, és vannak olyan szakemberek, akiknek megvannak a megfelelő nyelvi ismereteik, hogy a kulturális hidakat létrehozzák közöttük. És akkor az egészségmegőrzésről szeretnék végül beszélni egy kicsit, arról, ami azt hiszem, hogy mindenkit a legjobban érdekel, hogy hogyan néz ki az egészségmegőrzés, a betegségmegelőzés a kínai orvoslás szerint. Van a Sárga császár könyvében egy idézet, ugye, mint említettem, ez az időszámításunk előtti 5.-2. századok között létrejött szöveggyűjtemény, tehát nem egy szerzőtől származik, több szerzőtől származnak a fejezetei, és van benne egy nagyon-nagyon érdekes, nagyon jó idézet arról, hogy miért fontos az egészségmegelőzés. Azt mondja az idézet, hogy mert a bölcsek nem akkor kezelnek, amikor már kialakult a betegség, hanem amikor még nem alakult ki. Mert hogyha akkor kezelünk, amikor már megtörtént a baj, az olyan, mintha akkor kezdenénk el kutatásni, amikor megszomjaztunk, vagy mintha akkor kezdenénk el fegyvereket kovácsolni, amikor már kitört a háború. Hát nem késő, de bizony így van, ezért a jó egészség megőrzése, a prevenció
nagyon fontos. Ezt egyébként nem csak a kínai orvoslás ismerte föl, hanem a modern orvostudomány is, hiszen közhelynek számít, hogy ugye az egészségügy rengeteget spórolhat azzal, hogyha a betegségeket megelőzi, mint sem, hogy költséges kezelésekkel törekedjen azoknak a gyógyítására. És ami az alapelveket illeti, szeretnék még egy idézetet felolvasni. Az előzőhez képest ez is a saját fordításom, ez is a Sárga császár belső könyvéből van. Ez a könyv így indul ezzel a résszel. Annyit kell még tudni erről a könyvről, hogy ez beszélgetések formájában rögzíti az ismereteket. A mitikus Sárga császár kérdez az udvari orvosaitól, a minisztereitől, és akkor azok válaszolnak neki. Tehát ilyen módon rögzíti ez a könyv az ismereteket. Tehát, hogy egyszer a Sárga császár megkérdezte az udvari orvosától a következőt. Sokat hallottam a régiekről, hogy 100 tavaszt is jó erőben megértek hanyatlás nélkül. A mai emberek már fél száz év után is lehanyatlanak. A világ változott meg, vagy csak az emberek feledtek el valamit? Sibó, így hívták az orvost, így válaszolt. Azok az őseink, akik ismerték az útját, a világ rendje, a yin és a yang változásai, tehát a természeti világ változásai, ezt hozzá kell tennem, szerint éltek. Számos módszerrel alkalmazkodtak hozzá, mértékkel ittak és ettek, napjaik rendezetten teltek, nem hajszolták magukat veszetten, ezért testük és szellemük épp volt, be tudták tölteni az idejüket, és csak 100 év múltán távoztak el. De a mai ember nem ilyen. Szeszt iszik víz helyett, veszett hajszák a napjai, mámorban hál és vágyában kimerült az eszenciája. Felemészti magában a valódit, telhetetlen, önző örömökben pazarolja a szellemét, és nem az életet vágyja, napjainak se eleje, se vége, ezért az ilyenek már fél száz év után is lehanyatlanak. Úgy látszik, nem sok minden változott az elmúlt 2000 évben. És akkor így folytatja tovább, mert bizony a régi bölcsek útmutatása szerint a gyengítő ártalmak elkerülhetőek a megfelelő időben. A nyugalom és az egyszerűség az életerő forrásai, hiszen ha a szellem belül szilárd, honnan fakadhatna betegség. Így ha az akarat pihen és kevés a vágy, a szív nyugodt és nem retteg, a test fárad, de nem merül ki. Minden erő medrében halad, minden szándék beteljesül. Így lehet az ételben gyönyör, a ruhában kényelem, a szokásokban öröm. Így lehet, hogy az előkelő és az alantas nem vágynak az egymáséra. Az ilyeneket nevezzük egyszerű embereknek, akiknek nem kápráztatják szenvedélyek a szemét, akinek nem bolondítják ártalmat a szívét, legyen bár bölcs, ostoba, kifinomult vagy durva, annak nem félelmetes a világ, és ezért egy az úttal. Az út ugye ebben a kontextusban a természeti törvényekhez való alkalmazkodást jelenti, és ezzel amivel betöltik a 100 évet, és mozdulataik nem hanyatlanak, az az, hogy erényük teljes, és meg nem fogyatkozik. És ehhez még annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy egy 7. századi szövegben, egy néhány száz évvel későbbi szövegben ugyanezt a szöveget leírják újra, és azt is mondják, hogy szedhet az ember mindenféle elixírt, követ, csodagyógyszert, egyik sem fogja helyettesíteni azt, amit most elmondtam. És ez nagyon fontos, mert ugye manapság is találkozhatunk, ha rákeresünk az interneten mindenféle csodagyógyszerekre, amelyek azt ígérik, hogy amint beszedjük, minden baj elmúlik, de már bizony-bizony több mint 1000 évvel ezelőtt is tudták, hogy egyik sem ér annyit, mint a kiegyensúlyozott életmód és a megfelelő szellemi egészség. Úgyhogy ezekkel a klasszikus idézetekkel indítva nézzünk néhány alapvetést. Tehát az ember és környezete szoros egységben van, erről már beszéltünk, így például az évszakok nagyon nagy hatással vannak az emberi szervezetre. Tehát a kínai orvoslásban kiemelt és hangsúlyos szerepe van annak, hogy a különböző évszakokban hogyan kell viselkednünk. Például nyáron, úgy szól a klasszikus idézet, hogy korán kell kelni és későn feküdni. Tehát több aktivitás, kevesebb pihenés. Télen ennek az ellentéte. Későn kelni, nagyon jó, hogy lehet valamikor későn kelni, és korán feküdni. Ugye több aktivitás, kevesebb aktivitás és több pihenés, ugye ez volna a yin-yanghoz való alkalmazkodás, a természet változásaihoz való alkalmazkodás elve. Tehát az évszakok nagyon nagy hatással vannak az érzelmeinkre, az élettani funkcióinkra, és bizony a betegségeket is meghatározzák. Ugye vannak például szezonális influenzák, nem véletlenül. A napszakok is nagyon nagy hatással vannak az emberi szervezetre. Ugye sajnos most már olyan technológiai fejlettségi szinten vagyunk, hogy nekünk teljesen mindegy, hogy milyen napszak van, bármikor fény van, minden megy, minden működik, de az emberi szervezetnek sokkal jobb, hogyha a természet által meghatározott ütemben, meghatározott ritmusban működik. A földrajzi környezet is nagyon meghatározó.
Én például, amikor ki kellett választanom, hogy hol menjek Kínába tanulni, akkor pont ezért Észak-Kínába akartam menni tanulni, mert a kínai orvoslásban nagyon fontos ugye az, hogy az éghajlat, az évszakok váltakozása hogyan hat az emberi szervezetre. Ha most elmegyek Dél-Kínába, ahol egész évben nyár van, és malária van, meg ilyenek, azt hogy használom Magyarországon? Ugye itt látszik is, ez egyébként a jobb felső kép, ez abban a városban készült, ahol tanultam Kínában, ahol több évet eltöltöttem, Harbinban. Ez a híres jégszobor kiállítás, ahol ekkora jégtömbökből kastélyokat, meg palotákat építenek, és akkor azok hónapokig ott vannak, mert bizony jó hideg van télen. Míg bal oldalt pedig egy tipikus dél-kínai kép. És Magyarországon is ugye nagyon meghatározza a szervezetünk működését a földrajzi környezet. Ugye nagyon kellemes száraz nyaraink vannak, viszont bizony télen, itt a medencében, a Kárpát-medencében jól meg tudnak rekedni a párák, vagy pont itt, ahol most vagyunk, az egyik oldalról a hegy fogja a levegőt, a folyóból jönnek a párák, ugye mostanában is milyen nagy köd van, ami sajnos ugye megrekeszti a szmogot. Ez a fajta földrajzi környezet, a nedvesség, a páratartalom mind nagyon nagy hatással van arra, hogy hogyan működünk. Ezt itt túl is ugrom. Tehát mindegyiknél az alapelv az, hogy alkalmazkodjunk a természet rendjéhez. Tehát alkalmazkodjunk ezekhez a változásokhoz, tudjunk róluk, ugye ne gondoljuk azt, hogy egy légüres térben létezünk, hanem mindig a megfelelő évszaknak, megfelelő napszaknak és természeti környezetnek megfelelően éljünk. Ez konkrétabban kifejtve, nézzünk néhány módszert, vagy néhány jellegzetességet, hogy hogyan tudjuk megőrizni az egészségünket. Az egyik ugye a test és tudat egysége, tehát hogy a szellemi funkcióink meg a testi működésünk között szoros kapcsolat van. Ilyen módon lehetséges az, hogy az egyikkel a másikra hassunk. Tehát például a testet úgy ápolhatjuk a tudattal, hogy hobbikat találunk. Ugye nagyon sok olyan betegség van, amelyik érzelmi tényezőkhöz köthető. Ugye mivel a kínai orvoslásnak ezt az aspektusát szinte mindenki ismeri, ezért a hagyományos kínai orvoslást, és engem is nagyon gyakran ilyen panaszokkal keresnek föl, és akkor szinte mindenkinek elmondom, hogy akkor legyen hobbi, csináljon olyat, amit szeret, lehet, hogy elvált, lehet, hogy stresszes a munka, de akkor is meg kell legyen annak, amit szeret csinálni, akkor ki tud kapcsolódni. Este tessék kimenni 40 perc sétára, nem kerül semmibe, viszont utána megkönnyebbül az ember, és így tovább. Tehát a kettő nagyon szorosan hat egymásra, a testi funkciók és a szellemi funkciók, és van néhány jellegzetes hobbi vagy kikapcsolódás, amit Kínában előszeretettel űznek. Például jellemző, hogy kimennek a parkokba, és ott zenélnek, vagy táncolnak. Én ezt Magyarországon azért nagyon keveset látom, tehát ez az a jellemző, hogy az emberek este hazamennek és nézik a tévét. Míg Kínában egy nagyon jó dolog, hogy nagyon aktív közösségi élet van, főleg az idősek sokat táncolnak együtt, zenélnek együtt, kalligráfia szakkörök vannak, torna szakkörök, stb. Én egyébként egyáltalán nem gondolom azt, hogy Kínában minden jobb, mint Európában, sőt, vannak olyan dolgok, amelyek nem jobbak, de ezek a dolgok viszont nagyon jók, és megszívlelendők szerintem. Tehát az életmódbeli egészségmegőrzésben a legfontosabb a munka és a pihenés egyensúlya. Ugye már megint ez a sokat hangoztatott yin-yang elv. Az egyiket vehetjük a pihenésnek, a másikat vehetjük az aktivitásnak. Hogyha valamelyikből túl sok van, vagy túl kevés, akkor az rossz hatással lehet a szervezetünkre. A kínai orvoslásnak a legrégebbi szövegei is kórokozó tényezőként azonosították be a túlzásba vitt munkát, túlzásba vitt fizikai megerőltetést, túlzásba vitt szellemi megerőltetést, rágódást, tépelődést, szellemi munkát, ugye ez nagyon sokan végzünk szellemi munkát ebben a modern társadalomban, ezeket egészségnek tartják, ugyanúgy a túlzott tétlenséget, a túlzott pihenést is. Tehát a kettő között jó egyensúly kell, hogy legyen. Az életvitelben nagyon fontos a rendszeresség. Rendszeres kelés, rendszeres fekvés. Tehát ne az legyen, hogy az egyik nap 8-ig alszunk, másik nap 10-ig alszunk, bár ezt nem mindenki teheti meg, hogy 10-ig aludjon, ugyebár. És ne tegyük azt, hogy az egyik nap 9-kor fekszünk, másik nap éjfélkor, vagy hajnal 2-kor fekszünk, hogy legyen egy rendszeresség, és biztosítsuk a szervezetünk számára az elegendő pihenést és mozgást, tehát hogy egyensúlyban legyen ez a kettő dolog. Nagyon fontos még az évszaknak megfelelő öltözet. Különösen az évszakok közötti átmenetekben kell odafigyelni, és amit nagyon kiemelnék, az a lábak melegen tartása. Nagyon gyakran látok olyat, járok a villamos megállóban, és nénik egy szoknyában, és alatta van egy hajszálvékony harisnya, vagy akár még annyi sem. Kínában erre nagyon odafigyelnek az emberek, és ezért is raktam ide ezt a két képet.
vastag jégeralsókat hordanak télen. És nem ritka az sem, ugye, hogy az ember ül a metrón Pekingben, ül valaki velem szemben, és akkor ott a nadrágszáról kibudjan egy ilyen kötött vastag pulóverhez hasonlító vastag jégeralsó. Amikor bejönnek azért a -10 fokok, szerintem ez az abszolút érthető. A kínai orvoslás szerint nagyon sok ízületi és keringési probléma elkerülhető azzal, hogyha megfelelően melegen tartjuk a lábainkat. A következő nagy téma az étrend. Ez is egy olyan dolog, ami nagyon sok embert foglalkoztat. Főleg azt láthatjuk, hogyha így a népszerű egészségtrendeket nézzük Magyarországon, nagyon sok olyan diétát ajánlanak, amelyek egy valaminek az elhagyását tanácsolják. Tehát sok olyan diéta van, ami azt mondja, hogy ne egyél tejet, ne együnk lisztet, ne együnk húst, vagy ne együnk ezt, vagy ne együnk azt, és ettől minden probléma megoldódik. Ez lehet, hogy így van, de sokkal valószínűbb az, hogy ezek azért egyénre szabott dolgok, tehát van, akinek erre van szüksége, van, akinek arra. Azt láthatjuk a kínai orvoslást tanulmányozva, hogy a változatosság a legfőbb vezérlőelv, tehát hogy mindenből legyen sokféle gabona, nem mindig csak az egy fehér kenyér, sokféle hús, nem mindig csak az egy sertéshús, sokféle zöldség, sokféle gyümölcs. Ha minél többfajta dolgot eszünk, annál többféle tápanyagot fogunk magunkhoz venni, annál gazdagabb lesz a bevitel. A hagyományos kínai orvoslás szerint, és ebben is egyezik egyébként a modern táplálkozástudománnyal, a gabonafélék alkotják a táplálkozásnak az alapját. Ugye ez megegyezik a modern táplálkozási piramissal, ahol a gabonaféléket látjuk legalul, tehát azok adják a legnagyobb szeletet. És ez is egy olyan dolog, amit Kínában sokkal jobbnak tartok, mint Magyarországon, hogy nagyon sokfajta zöldséget esznek. Tehát ha ránézünk egy asztalra, vagy ránézünk egy tányérra, akkor a hús-zöldség arány más, mint mi nálunk. Mert ugye mi nálunk mi van? Van egy hús, van egy köret, jó esetben egy kis zöldség. Még Kínában ez úgy van, hogy leül mondjuk a család az asztal köré, akkor van 3 tányér, egyes zöldségtál, 2-es zöldségtál, egy húsostál, és akkor mindenki előtt ott a rizs. És akkor az egészen másfajta arány, mint ami nálunk van. Tehát ami ebből megszívlelendő, hogy legyen több zöldség. Tehát mindenképpen legyen több zöldség. Ugyanakkor nem lehet mindenkire érvényes szabályokat felállítani. Tehát aki mondjuk egész nap követő, annak biztos, hogy sok húst kell ennie. És aki meg egész nap az irodában ül, annak meg biztos, hogy nem kell sok húst ennie. Tehát mindenkinek megvan a megfelelő mennyiség, a saját szükségleteknek megfelelően. Ugye a két kép között a fizikai aktivitások mennyiségéből fakadóan is kell, hogy legyen különbség abban, hogy mire van szükségük. Rendszeres időközönként kell enni, minimum 4 óra szünettel, hogy tudjon pihenni a gyomor. És van egy nagyon érdekes dolog, hogy van ugye ez a mondás Magyarországon, hogy reggel, mint a császár, délben, mint a polgár, este, mint a polgár. Érdekes módon kínaiul, igen, ott is van a koldus, csak nyelvbotlás volt. Tehát Kínában is van egy hasonló mondás. És ez úgy szól, hogy reggel jót kell lenni, délben sokat, este meg keveset. Tehát reggel jót tenni az azt jelenti, hogy jó minőségűt, táplálót, könnyen felszívódót, ami megadja az alapot az egész napra. Délben nyugodtan lehet sokat tenni, mert azt lemozogjuk, azt még föl tudjuk használni. Este meg keveset, mert akkor már nem fogunk mozogni sokat. Itt eszembe jut Sun Simiao, a híres 7. századi orvos, aki azt mondta, hogy észben kell tartani az egész napnak a fő tilalmát. Este ne együk tele magunkat. Ez egy nagyon fontos dolognak tartotta, mert különben ez lesz. És ezek nagyon egyszerű dolgok, tehát én amikor ezeket a prezentációkat összerakom, akkor azon gondolkozom, hogy el kell ezt egyáltalán mondani. Ez annyira egyértelmű, de közben meg nem. A minap is volt egy páciens, aki azért jött hozzám, hogy sokat fáj a gyomra. Kikérdeztem, hogy mit eszik. A reggeli 2 kávé. Semmi más. Szóval reggelizni kell. Ebből csak ennyit szeretnék tanulságként leszűrni. Azon kívül még egy érdekesség, hogy Kínában a meleg italok, meleg ételek fogyasztására törekednek, és valóban a túl sok nyers étel, hideg ital, hogyha túlzásba visszük, főleg ilyenkor télen hideg időben, akkor rossz hatással vannak az emésztőrendszerre. És ugyanakkor az évszakokhoz alkalmazkodóan kell étkeznünk. Tehát ugye az sem mindegy, hogy ki mit eszik, meg az sem mindegy, hogy mikor mit eszünk. Tehát például télen jobbak a nehezebb ételek, akkor lehet több húst tenni, több meleg ételt. Nyáron több szezonális zöldséget, több gyümölcsöt és kevesebb húst.
És itt van ez a két klasszikus példa, ugye Kínában nyáron nagyon sokat esznek görögdínyét, akár csak Magyarországon, mert nagyon jól pótolja a testnedveket, amiket kiizzadunk, az ásványanyagokat. Télen viszont nagyon szeretik például a birkalevest és a hasonló húsos dolgokat, amelyek ugye táplálók és extra energiatöbbletet adnak a téli hidegre. Másik nagyon fontos dolog az egészségmegőrzésben a testmozgás. Van egy másik ősi kínai mondás, ami úgy szól, hogy a folyóvíz nem poshad meg, mert mindig mozog. Ezért mindig friss marad, és ez az emberi szervezetre is érvényes. Ugye nagyon, hogyha megnézzük az állatvilágot, akikkel mégiscsak valamennyi rokonságban vagyunk, nagyon kevés állat csinálja azt, hogy beül az autóba, ül, elmegy a munkahelyre, ül, hazamegy tévézni, ül, mindig csak ül, és nem mozog. Tehát a mozgás az egy nagyon fontos igénye az emberi szervezetnek. Az egészséges testmozgás alapelvei a kínai orvoslás szerint, hogy legyen rendszeres és mindennapos, tehát a heti 1-2 az semmiképpen sem elég. Nem jó a túl kevés, de a túl sok sem jó. Itt is nagyon nagyok az egyéni eltérések, de megvan az, hogyha mondjuk valaki túl sokat mozog, mondjuk minden nap lefut 20-30 kilométert, azért ez nem mindenkinek való. Tehát sokan vannak, akiknek ezt meg fogja sinnani a szervezete. Tehát a túl sok sem jó. És van még egy ilyen érdekes elv a kínai orvoslás szerint, hogy reggel érdemes a lassabb, nyugodtabb mozgásokat, légző nyújtó gyakorlatokat, mint amilyen a jóga vagy a tai chi, míg este érdemes a gyorsabb, fárasztóbb mozgásokat, hogy levezesse a feszültséget, kellemesen elfáradunk és mehetünk is aludni. Biztos sokan találkoztak már a jellegzetes kínai tornagyakorlatokkal, mint amilyen a tai chi és a qigong és hasonlók, és én itt is egy-két nagyon egyszerű elvet szeretnék kiemelni, hogy hogyan lehet megérteni ezeket a mozgásokat. Nagyon sokan csak azt látják, hogy kimennek a bácsik meg a nénik a térre, és akkor ott integetnek a kezükkel. De ennél jóval több történik, mert közben nagyon komoly lábmunka is van. Nagyon komoly láberősítés történik ilyenkor, nagyon komoly csavarása a törzsnek, amely segít karbantartani a gerincet és a különböző támasztóizmokat. Tehát amelyek ezeket a gyakorlatokat meghatározzák és jellegzetessé teszik, az egyik a koordináció. Tehát nem olyan gyakorlat, hogy hallgatjuk a zenét és gondolunk mindenfélére, nem. A figyelem az folyamatosan lekíséri a mozdulatokat, és ennél fogva fejleszti a koordinációt, nagyon jól fejleszti az egyensúlyérzetet. Közben mély légzés történik, mély hasi légzés, ugye a rekeszizmot jobban involváljuk, ettől mélyebb lesz a légzés. A figyelem, mint mondottam, mindig odairányul, és ezeknél a gyakorlatoknál, ezen a bácsin is látszik, ugye van egy ilyen mély, süllyesztett állás. Erősíti a lábizmokat és tehermentesíti a derékizmokat. Ugye a mai ülőéletmódban ez nagyon sokunknak probléma, az, hogy egyszerűen ezek az izmok elsatnyulnak. Tehát ezeknek a gyakorlatoknak ez egy nagyon nagy jellegzetessége, és szerintem erre érdemes inkább fókuszálni, amikor ezekre gondolunk. És akkor nézzünk néhány akupresszúrás technikát, amelyet otthon is tudunk alkalmazni mindennapi problémákra. Két módszer van, amit otthon jól tudunk alkalmazni. Nyilván a tűszúrás csak szakember kezében lehetséges, de ezeket a pontokat lehet nyomni, illetve ha veszünk egy ilyen mokszapálcát, akkor melegíthetjük is ezeket a pontokat. Például álmatlanságra, álmatlanságnak nyilván az enyhébb eseteire, egy nagyon egyszerű recept. Ugye a fejtetőn nagyon sok akupont található, nem is kell azzal foglalkozni, hogy melyik hol van, így lehet dobolni a fejtetőn néhány percen keresztül. Nagyon egyszerű. Így. Utána a semmen akupont nyomása. Nagyon egyszerű megtalálni. Itt van a tenyerünk. A tenyerünk alján van egy sor csont, és itt a kisujj felül oldalon van egy pici borsószerű csontocska. Ez könnyű megtalálni, mint egy kis borsó lenne, itt az is a neve egyébként. Megvan? Ha ez a csont megvan, akkor utána szépen besüllyedünk az alatta található bemélyedésbe. Na ez a semmen nevű pont, szó szerint azt jelenti, hogy a szellem kapuja, és akkor ezt kell nyomkodni, de ugye nem mindegy, hogy. Általában a standard vagy a szabvány nyomás ezeknek az akupontoknak, hogy egyszerre nyomjuk befelé, és ugyanakkor körkörösen mozgatjuk, tehát hogy a bőrhöz tapad az ujjunk, és körkörösen mozgatja az alatta lévő szöveteket. Tehát egyrészt nyomunk, másrészt körkörösen mozgatunk, hogyha jól csináljuk, akkor egy zsibbadást érezhetünk, ami esetleg erre vagy erre terjedhet. Tehát, hogyha nem érezzük, akkor nem nyomunk elég erősen. Ezt csináljuk fél percig, kis szünet, majd megint fél percig, kis szünet, majd megint fél percig. Hüvelykujjal a legjobb, mert ezzel tudunk jól erőt kifejteni. Így.
egy ilyen zsibbadást és bizsergést kell érezni, akkor nyomjuk jól. Következő akupont szintén ilyen esetben alkalmazható, a Yongchuan, vagy bugyogó forrás nyomása. Ezt most nem fogom előadni, mert a talpon van. Nagyon egyszerű megtalálni, mint ha ökölbe szorítanánk a lábunkat, és a talpunkon lévő legmélyebb pont. Ez a pont. Ezt is hasonlóképpen kell ingerelni. Ezt lehet egyébként erősebben is, tehát nem is kell feltétlenül körkörösen, csak egy jó erős nyomás, fél percig, majd fölengedni. Mert egy jó erős nyomás fél percig, majd fölengedni. Nyilván a pont erősség, vagy a nyomás erősségét több minden határozza meg. Az egyik az egyéni tűrőképességünk. Ugye általában egy nagy 100 kilós úriember erősebb nyomás bír, mint egy 40 kilós ifjú hölgy. Természetesen, és pontonként is eltérő, tehát ez a pont mondjuk jóval érzékenyebb, mint a talpon lévő pont. És végül forró rábíz lefekvés előtt, de azt hiszem ezt sokan ismerik. Akkor hasi puffadás, rossz emésztés esetén ezekkel a pontokkal lehet az emésztést elősegíteni. Az egyik, az egy körkörös dörzsölő masszírozás, először is a gyomortájéknál, óramutató járásával megegyezően, mint ha rajtunk lenne az óra a hasunkon. A gyomortájékon körkörösen, ezt is 1-2 percig, majd ugyanezt lejjebb a köldök körül. Tehát ugye, hogy a belek mennek köldök körül. Továbbá ütögetés, egyes pontok ütögetése. A Tianshu pontok itt a köldöktől két oldalt találhatóak, egy olyan 2 ujjnyira. Ezeket így lehet ütögetni. Ez is serkenti az emésztést. Vagy így az ujjvégekkel. Ez nagyon gyakori egyébként, lehet látni, hogy kimennek a Kínában a nénik bácsik a parkba, és akkor így körbeállnak, beszélgetnek és ütögetik magukat. Nagyon aranyos látvány. És végül, amely nagyon gyakran használt pont, és nem csak az emésztés serkentésére, az a Zhu San Li pont. Ezt a pontot azt jelenti egyébként, hogy a láb harmadik helye. Úgy találjuk meg, hogyha kitapogatjuk a sípcsontunknak a legtetejét, itt van egy ilyen kidudorodás, hogy kiszélesedik a sípcsont. Ha annak a teteje megvan, akkor oda helyezzük ezt a 4 ujjunkat összerakva, így, és ezzel kimértük azt a távolságot, ahol ez a pont lesz. Tehát, hogyha megvan itt az alja, akkor megvan a távolsága a térdünktől, majd innen a sípcsontot tapintva kicsúszunk egy olyan harányt ujjnyira, ahol tapintunk egy bemélyedést. Ez a Zhu San Li pont, láb harmadik helye. Ezt is lehet vagy nyomni, vagy így ütögetni 1-2 percen keresztül. Ezek nagyon enyhe ingerek, úgyhogy itt nem arra kell gondolni, hogy egyszer megcsináljuk is jó lesz. Persze mondjuk egy enyhébb esetben nagyon erősen megnyomjuk, még az is lehet, hanem inkább naponta 2-3-szor néhány napon keresztül csinálva érezhetjük jobban a hatását. Ennél a Zhu San Li pontnál még egy nagyon érdekes dolog, hogy csináltak egy kísérletet, ami azt mutatta, hogy szabályozza a bélmozgást, ez a pont. Nem is emlékszem, hogy nyulakat vagy kutyákat vizsgáltak. Az a lényeg, hogy 3 csoportra vették őket. Az egyik csoportban közvetlenül székelés után szúrták meg ezt a pontot, a második csoportban székelés után 3 órával, a harmadik csoportban székelés után 6 órával. Az egyes csoportnál nem idézett elő jelentős bélmozgás, vagy csak egy nagyon keveset. A 2-es csoportnál erősebbet, míg a harmadik csoportnál nagyon erőteljes bélmozgásokat idézett elő, ami arra mutat rá, hogy az akupontok máshogy működnek, mint a gyógyszerek, vagy akár a gyógynövények. Tehát, hogy egyértelműen csinálnak valamit, hogy egy szabályozó hatásuk van. Tehát amikor ugye nincs szükség arra, hogy erősen beindítsa a bélmozgást, akkor kevésbé csinálja. Ez még egy nagyon nagy érdekessége az akupontoknak. Akkor a fejfájás és fogfájás csillapítására itt van a Högu pont, melynek neve annyit tesz, hogy egyesülő völgy. Azért egyesülő völgy, mert itt van ebben a völgyben, hogy így a mutatóujjunk, meg a hüvelykujjunk mögött lévő kézközépcsontok így összeérnek. Úgy találjuk meg, hogy van ugye ez a kézközépcsont, a mutatóujjunkhoz kapcsolódó, ez itt. Ennek kitapintjuk a felét, félútját, és akkor itt lesz a pont ebben a bemélyedésben, vagy ebben a lágy részben, itt a csont mellett. És ezt is hüvelykujjal kell nyomni, tehát a másik kezünkkel ráfogunk innen, és úgy nyomunk, mintha a csont alá akarnánk benyomni. És akkor tudjuk kiváltani ezt a jellegzetes zsibbasztó bizsergő érzetet, ami azt mutatja, hogy jól nyomjuk a pontot. Ezt enyhébb fejfájás és fogfájás esetén lehet csinálni. Mind a kettőt itt is felváltva, egyszerre nyomó, körkörös nyomással, nyomjuk fél percig, 1 percig, másik kéz fél percig, 1 percig, és így. Tehát, hogy nem úgy működik, hogy egyszer megnyomjuk és kész, hanem néhány percen keresztül kell csinálni. Ordugulás, orrfolyásra szintén használatos ez az előző pont, plusz még az orrok mellett található Yinxiang pont. A Yinxiang azt jelenti, hogy az illat üdvözlése. És ezt úgy nyomkodjuk,
hogy a hüvelykujjunknak ezzel a bütykével ide tesszük az orr mellé, és fölle dörzsöljük az orr mentén. Ezt is 1-2 percig. Most úgyis itt a nátha szezon, hogyha valakinek orrdugulása van, akkor ki lehet próbálni. A következő az egy szemtorna és masszázs, szemtorna és szemmasszázs látásjavításra. Azért itt van 1-2 olyan technika, ami miatt nem mindenkinek jó, tehát hogyha valakinek például zöld hájoga van, vagy szemgyulladása, vagy valami hasonló, akkor mindenképpen konzultálni kell először egy szakemberrel. De ez egy olyan általános látásjavító, vagy szemkarbantartó gyakorlatsor, ami mindenkinek jó lehet, aki ülőmunkát végez, aki számítógéppel dolgozik, és így tovább. 4 részből áll az akupresszúrás része. Az egyik a szemöldökök simítása, így a mutatóujjnak a hüvelykujj felé eső oldalával, belülről kifelé simítjuk. Tehát ugye végig nyomást fejtünk ki a szemöldökre, belülről kifelé. Ez az első. Ezt is 1 percig legalább csináljuk. Utána a szemüreg belső-felső sarkának a nyomása. Tehát itt a szemgolyó meg a szemüreg között van egy kis üres rész. Figyelem, itt nagyon óvatosan kell, nem szabad erősen, finoman, úgyis nagyon érzékeny, tehát magától senki sem fog erősen nyomni, de direkt kihangsúlyozom. Mutatóujjal vagy középső ujjal lehet nyomni, 10 másodperc vagy 5 másodperc nyomás, elengedni. Nyomás, elengedni. Ez fél percig. Ezek közül ez a legerősebb ingerrel bíró rész, ezért is mondom, hogy például a zöld hályog esetén, szemgyulladás esetén ezt jobb, ha nem csináljuk. A halánték masszírozása. Tehát itt a szem mögött, hogyha itt a szemzugban vagyunk, hogyha hátrasúsztatjuk a kezünket, akkor ki lehet tapintani egy bemélyedést. Ezt a mutatóujjunk vagy a középsőjünk újbegyével lehet körkörösen masszírozni. Tehát egyszerre nyomunk és mozgatunk körkörösen. Aztán ugyanezt csináljuk a szemgödör alsó peremével, tehát kitapintottuk a szemgödör alsó peremét, pont középen, előre néző szem alatt pont középen, megvan a perem, alatta masszírozunk körkörösen. Ezek mind elég érzékenyek, hiszen az arcon lévő pontok. De mindegyiknél kell éreznünk egy kis bizselgést vagy nyomást. Miután meg vagyunk ezekkel, jön egy nagyon fontos rész, a szemizmainknak az edzése, gyakorlás velük. Ezt sajnos ebben a teremben nem tudjuk megcsinálni. Egy olyan hely kell hozzá, ahol van egy kis távolság. Tehát mondjuk, hogyha egy ablakból el tudunk nézni messzire, vagy olyan hely, ahol nincsenek épületek, kiválasztunk egy fát, vagy egy antennát, vagy valamit, és akkor azt nézzük, jól megnézzük, tehát jó messze legyen, jól megnézzük a kontúrjait, a körvonalait, utána megnézzük az egyik vállunkat, megnézzük a másik vállunkat, becsukjuk a szemünket, és betakarjuk egy fél percre. És ezt ismételjük néhányszor. Ez jól trenírozza a szemünket mozgató izmokat. Úgyhogy ez egy olyan szemtorna és masszázs egyébként, amit Kínában, iskolában megtanítanak a gyerekeknek, mert hát ugye eleve a városban kevésszer van arra lehetőségünk, hogy messzire nézzünk. És ugye ez a funkciónk, ennek megfelelően sorvad, tehát hogy karban kell tartani ezt is. Akkor nézzük meg a gyógynövényeknek az étkezésben való alkalmazását. És most 1-2 nagyon egyszerű, könnyen hozzáférhető mindennapi dologra gondolok. Például itt van a gyömbér, amelyet Kínában, ez egy ilyen otthoni praktika, a megfázás kezdeti szakaszában szoktak alkalmazni. Akkor, amikor épp hogy érezzük, hogy kezdünk megfázni, borzong a hátunkban a hideg, még nem izzadunk. Ilyenkor friss gyömbérszeletek, rá egy olyan 2-3-4 deci vizet, lefőzni, 20 percig főzni, majd meginni, és utána betakarózni, és jó esetben ilyenkor izzadunk egy kicsit, és nem fog kialakulni egy megfázás. De figyelem, akkor, amikor már torokfájás van, nyálkás köhögés, vörös a nyelv, akkor már nem alkalmazható, tehát csak is a megfázás kezdeti szakaszában szokás. Akkor egy Magyarországon gyakran dísznövényként használt növény, a lonc, a Lonicera japonica. Ez egy nagyon érdekes kúszó növény, amely örökzöld, ezért sokan szeretik, és a virágai szinte egész nyáron virágoznak, és jó illatuk van. Az a kínai neve, hogy Jinyinhua, arany-ezüst virág, azért mert 2 fajta színe van a virágának, az egyik fehér, egyik sárga, és egy azon növényen. Ez a 2 fajta szín van. Amikor még nem nyíltak ki teljesen a virágok, akkor kis bunkócskák, ez tulajdonképpen a bimbó, akkor szedjük le őket, vagy amikor épp hogy kinyíltak. Tehát nem akkor, amikor már jó ideig nyitva vannak, és már hervadoznak.
Ez egy gyulladáscsökkentő hatású gyógynövény, ebből egy nagyobb mennyiséget kell, tehát egy 20-30, súlyosabb esetekben akár 100 g-ig is föl lehet menni. Torokgyulladásra, fogénygyulladásra lehet vele öblögetni, illetve inni is lehet. Akkor egy másik Magyarországon sok helyütt fölelhető növény, amelyet a kínai gyógyászat előszeretettel használ, az eperfalevél, gyakori könnyezésre, kötőhártyagyulladásra, érzékeny szemre. Hasonlóan használják Kínában, mint ahogy mi a kamillát, tehát például, hogy mi kamillával inhalálunk vagy borogatjuk a szemünket, hasonlóképpen alkalmazzák Kínában az eperfalevelet is. Hogyha valaki kedvet érez egyébként, akkor úgy szedik le, akkor szedik le, amikor elkezdi megcsípni, épp hogy megcsípi az első dér, az a leszedési ideje. Természetesen csak is olyan helyről szedjük, ahol nincs számottevő légszennyezés. A körtét szintén gyógynövényként használ a kínai orvoslás. A keményhúsú lédús fajtákat szokták ajánlani, ilyen például ez a jellegzetes kínai körte, amivel találkozhatunk egyes boltokban, de magyar fajták közül is az, ami ilyen roppanósabb, nem annyira kásás, az megfelel. 2-3 körtét 20 percen át főzve, mézzel fogyasztva szoktak Kínába használni száraz köhögésre, illetve érdekes módon kisebb égési sérülésekre, hogyha rátesszük, akkor enyhíti a fájdalmat. A fekete szezám és a dió fogyasztása fejleszti a memóriát, a koncentrációt, rendszeres fogyasztásuk ajánlott a szellemi munkát végzőknek, mind a kettő porrár őrölve javasolt. A fekete szezám talán egzotikusnak hangzik, de itt a Kórház utcai piacon is lehet kapni, hogyha valakit érdekel. És végül, csak nagyon röviden, ugye arról beszéltem arról is, hogy az évszakok milyen fontosak, hogy alkalmazkodjunk az évszakokhoz, így az évszakoknak megfelelő egészségmegőrzésre is oda kell figyelni. Az őszi egészségmegőrzést, ami az őszi egészségmegőrzést illeti, ilyenkor, hogyha a yin-yang képet nézzük, ilyenkor történik az, hogy a yang jellegek, ugye a forró nyár átváltanak yinbe, a hidegbe, rövidebbek lesznek a nappalok, több a sötét időszak, hosszabbak az éjszakák, egyre hidegebb van. Az idő borongosra fordul, és ezt ki kell ellensúlyozni. A Sárga császár könyve szó szerint így fogalmaz: legyen nyugodt a tudatod, hogy enyhítsd az őszi szigort. Tehát törekednünk kell arra, hogy ezt a borongos időt kiellensúlyozzuk. Törekednünk kell arra, hogy kiellensúlyozzuk azt a hatást, ami ez ránk gyakorol. Egy nagyon jó módszer, tanúsíthatom, mert kipróbáltam tegnap vasárnap, a kirándulás. Továbbá ősszel a Sárga császár könyve szerint érdemes korán kelni és korán feküdni, szemben a nyárival, ahol az volt nyáron, hogy korán kelni és későn feküdni. Korábban feküdni. Télen, amely nem sokára jön, az lesz, hogy korán fekszünk, de későn kelünk. Tehát ugye pihenjünk többet, törekedjünk arra, hogy többet pihenjünk, és fokozatosan növeljük a ruha mennyiségét, tehát ne vegyük fel rögtön a téli kabátot, hanem szépen fokozatosan építsük fel a meleg ruhát. A kínai orvoslás szerint akkor érdemesebb, kevesebb csípős ételt enni és több savanyú ételt, főleg ilyenkor augusztus-szeptember környékén, amikor jellemzőbb a szárazság, tehát olyan ételeket, amelyek nedvesítenek, például a már előbb említett körte, amelyet száraz köhögésre szokás használni. És végül egy érdekesség, influenza járványkori megelőzésre a kínai orvoslás gyakran alkalmazza a festő csülleng, vagy az indigófa gyökerét. Ez a növény, amiből a kékfestő kék színét csinálták régen. Ennek a gyökere vírusölő hatású, ezt egyébként egyes herbáriumokban Magyarországon is lehet kapni instant italpor formájában, ha valakit érdekel. Továbbá itt meg kell még említeni a már tárgyalt cúszálnépontot. Egy régi szöveg szerint, hogyha ezt minden nap mokszázzuk, akkor elkerülnek minket a fertőzések. Ez konkrétan egy régi kínai szöveg a Kína déli részeire utazáskor ajánlotta, ugye ahol nagyon sok a különböző trópusi betegség, és ennek a pontnak kutatások szerint immunrendszert erősítő hatása van. Hát ennyit szerettem volna elmondani, és ha bárkinek van valami kérdése az elhangzottakkal kapcsolatban, vagy bármi mással kapcsolatban, ami a kínai orvoslást érinti, akkor várom a kérdéseket. Köszönöm.